Hiába, ez Velence. Tényleg. A leginkább mindenkinek ez tetszik. Az ürdöngölös. Ez gondolás. Gondolod, hogy ez gondola? Ki hinnéd, ez a színház itt Velencében. Bent vagyunk a sötét sikátorba. Itt aztán még vámpírok is jöhetnek. Pú, elég olyan, na, nem is mondom, mi van. Búcsú pillantások. Hát elég közel van a vízvonal. Na hát most eléggé megelevenedett a szél Velencébe, és most mi fogunk vissza Heraklion irányába. Sötétedik és a szél is feltámad nagyon erősen. És ismét itt vagyunk. A vasútállomásnál. Santa Lucia. Egy szép olajfa búcsúzó. Igen, fölmerül itt, hogy melyik vonat jó nekünk. A válasz az mivel messzre mindegyik átmegy bármelyik. Dundici dodici. Jó kis trakszúr. Augusztus 15-e van, és mit? Velencébe voltunk, gyönyörűen lenyírta valaki itt a füvet körbe. Egész a jacht kikötőig el lehet menni. Tehát jól látható a mikroklíma, hogy itt ahol állunk, már egy órája, hogy tesik az eső, de bezeg a tengerparton. Ott nem, ott csak fehérlik és nincs is felhő. Na ismét egy lignanói nap, és haladunk a reménytelenül borult ég elé, vagy mégse. Elég erős szél van, meg borult az idő, bár hideg aztán abszolút, de nincsen. Egy ismerős hely, Samarok Sumilises csoport. Sétálunk a kikötő felé. Na hát ezt kérem, a lignanói klíma. Ragyog a nap, de még mindig igen. Tehát ilyen szép, komoly felhők csak a tengerparton keletkezhetnek, úgyhogy a nap erősen sütötte a vizet. Most megtekinthetjük a Dugonyót Latiszána felé. Nem tudom miért, szombat van, és valószínűleg rossz az idő, elindult a konvoj a tengerparttól. De én úgy látom, hogy felszakadozott a felhőzet, és most sokan menekülnek itt a földúton szembe velünk. Nem. Mindig szembe kell menni a derbivel, az a tanulság. Ja. Szép kis templom Lignanóba. Tavaly már jártam itt. Kis háromkerekű jármű. De nézzük ezt a pálmafát, milyen szép. Na meg erre felé ez a szobor. A kis villákkal együtt. Nagyon szép. A mantula fenyő. És távolabb ismét pálmafák.
Megmondom őszintén, nagyon utálom a zsiráfokat, de leginkább, mégis inkább a delfineket. Örökzöldekkel teli természetes erdő van ebben az irányban. Tetszenők nélkül. Hát azért délutára csak kisütött a napocska. Vigyázz, pupli. Na igen. Hát erre szoktam mondani, hogy itt többször van tűzjáték, mint ahányszor nincs. Hajnali 2 óra van. Mi is egy igen kedves kísérőnk, a földünk hűséges kísérője. Na kérem, 17-e van, végre kisütött a nap. Tegnap évszázados hideg volt, azaz ma hajnalban szerintem 10 fok alá ment a hőmérséklet. De most végre se felhő, se semmi, csak fúj a szél, de viszont süt a nap is. Hiába átkozódott a vadbarom húgyagyú tejbetök vaddisznó sertés. Akkor is jó időnk lesz. Üzenem neked, ha nézed a filmet. Sertés vaddisznó, ezt még visszakapod. Egy kis nosztalgia, végül is 2004. októberében itt értünk partot. Ez volt az első linyánói támaszpontunk. Csupa örökzöld tölgyfák vannak egyébként. És itt ezen a megszentelt lépcsőkön haladtunk a tengerpart felől. Itt van egy kis lejtő és rálátás a tengerre.
strand bejáratának. Egy kis tábortűzi romantika, szúnyogmentes eddigállóval. Mi kéne ide? Vörös bor, sült szalonna és gitár. Love you, yeah, yeah, yeah. Vagy ilyesmi. Na erre mondják azt, hogy oda néz, mi repül, ez spéci. A szárnyas, motoros ejtőernyő tipikus példánya. Ja igen, augusztus 18-a van. Itt pedig el lett rendelve a sátorbontás. Jaj, megy. Igen. Hello, Vinétán vagyunk. Kérdés, hogy ez a pálma kiültetett, vagy ide jött? Az épület akkor, na, menjünk előre. Hát a Pinétai strand, így néz ki legalábbis az épület. És aztán visszalátás Szabjadóró felé. Itt van az én imádott nemzeti parkom, itt mindenfelé. Nagyon sok mandula fenyőkkel, de sajnos tudjuk, őket nem nagyon lehet kiszedni. Pedig csapadékos volt az idő, és lett hozam bőven. Ezeken a homok dűnéken kitűnően kell a mandula fenyő. Ha kell, ha nem, csoda. Részt vesz Lignano sétáló utcájából, most 24 fokban itt kiírtak. Via Tolmezzo. Ez számít az úgynevezett belvárosnak. Gyönyörű magnólia sor, és abba az irányba haladok, a kikötő irányába. Befelé menet pedig olajfák vannak, kezdődik a örökzöld töltyfák és pálmák sorozata. Na kérem, a térhatás kedvéért itt végig megyünk most. Ilyen is ez a pálma sor, legalábbis egy darabig. Hármas számú strandfürdő, közel vagyunk az elveti csücskéhez, délkelet irányba. Lignano Joch kikötő része. Már úgy értve, ez csak a kikötőnek egy része. Gyönyörű szép antik oszlop sorral. Na
A kikötőbe vezető hídon állok. Itt kapott el minket tavaly az eső. Majdnem 360 fok panoráma. Ha azt mondom 163, az persze itt egy fogalomnak számít. Ennek ellenére elhagyjuk a tanyátokat, és irány Ausztria. Az Alpok jó magas persze. Hát igen. Lehet ez filmünk? Filmünk utolsó jelenete. Gyertek ide mindenhárom! Gyorsan, mindenki! Itt a filmünk utolsó jelenete. 163! Sziasztok! Ja, 19 volt. A 19. olasz utam. Dalla sua visita lampo ad Erbil, la rassicurazione di Renzi ai curdi, sconfiggeremo i terroristi. Recato dell'ISIS a Dubai. Lo scontro in volo dei Tornado, continuano le ricerche dei due piloti ancora dispersi. Il è necessaria anche una forte azione diplomatica per la stabilità dell'intera regione. Il ministro di difesa Roberta Pinotti ha precisato cosa consisterà. Mi szerint elég drága, dízzel 16, 13, benzin 17,40. Irány az Alpok és Tarvizió. Hanno perso il 30% del potere d'acquisto negli ultimi 15 anni, dice la Cantone, e poi conclude, ci mobiliteremo, la pazienza è finita. Poco fa con me il bambino a voi per l'ascolto, tra poco le previsioni del tempo e l'aggiornamento del mondo. Út van Tarvizió felé. Az Erdély patak vízesése, itt még Olaszországban. Megyek majd közelebb is. Na, megyek, filmezzetek, hátra esni fogok, és akkor dínyeltetek. Megindulunk főfelé, veszélynek veszélyek veszélyével, beszéljél a veszélyjel, jó magasak a fejek. Fogok én inni, ha nem mérgez meg. Kedves nézőim, remélem mindenki lát engem, mert nagy attrakció következik. Sikerült, élek! Mehet. Tehát elindulok, és oda átsutok élve.